Vásdi Kis Imre vagyok, és az ígéretemhez híven a Kárpát-medence geológiájáról fogok beszélni. És abban a pillanatban, amikor ezt az ígéretet teszem, már mással is kezdem, a nyelvvel, a nyelv építkezésével. Ugyanis a Kárpát-medence geológiája úgy fejlődik az alsó és felső világok építése kapcsán, mint ahogy a nyelvünk fejlődik. Tehát semmi különbség nincsen egy alapszó és egy alapföldterület között. Jelenleg olyan állapotban van a Kárpát-medence, amit mi, magyarok ránézésre nem tudunk fölfogni, mint ahogy nem tudjuk fölfogni a saját beszédünket sem. Nagyon egyszerű, amit mondani fogok. Azt mondom, tartomány. Tudjuk-e, mit jelent? A tartó külön egy tárolóeszköz, a mány pedig azt jelenti, hogy valami meg van csinálva, mányolva, szellemi tevékenység által. Amikor gányolunk, akkor pedig olyasmit csinálunk, amihez olyan sok ész nem kell. Tehát a gányolás és mányolás mindegyik cselekvés, az egyik ilyen egyszerű dologgal való mahináció, a másik, a mány pedig a tudással kapcsolatos. Tehát, amikor a tudományról beszélünk, vagy az alkotmányról, vagy egy találmányról, akkor nyilvánvaló, hogy a szellemi tevékenységet hozzuk föl. Igaz? Az pedig, amikor a gány, a pogány, a cigány, a csalogány, ezek pedig olyan természetközeli dolgok, csak nem szoktuk különvenni őket, nem tudjuk megérteni, hogy miről szól. De hogyha elkezdjük boncolgatni ezeket a szavakat, akkor kiderül, hogy a pogánynál például a pó nem is csak ennél a pogánynál szerepel, hanem például a pohárnak is pó az eleje. És a csolyának is pó az eleje. Az Ipoly folyót mai napig az ott lakó öregek pónak mondják, Ipónak vagy Apónak, egyáltalán nem Ipolynak. Nincs ott jövetű, ezt most erőltette hozzá egy hatalom. De tudjuk, hogy van Pó folyó Olaszországban is, sőt van egy Pó-fennsík, tehát minden eddigi pó, amit mondtam, az vízzel kapcsolatos. Ugye? Van itt nem messze egy település, úgy hívják Pó, és van hozzá egy szó, ami azt mondja, hogy máz. Mitől is lesz pomáz, és mitől lesz logikus ez a pogány, pomáz, pocsolya, pohár? Azért, mert a dolinát, azt ki kell kenni ahhoz, hogy a magra le tudja vinni a vizet. Ez a mag, az a dolina összefügg a Magdolna névben. Tehát amikor a pomázi Dolina hegyre ránézünk, akkor érthető, hogy annak a víznyelőnek, a dolinának, ami azt jelenti, hogy víznyelő, a kiképzéséről van szó. És hogyha a pogány az, aki ezt a dolinát tudta annak idején kezelni, akkor egyértelműen itt van a szó, hogy kik is azok a cigányok, akik ezt a gányolást elvégezték. A Csi és Csicsa hegyek, Cica hegyek, Cica városok a világon mindenhol vannak. A filmem a Youtube-on megnézhető, a Fal mögött című. Ebben a filmben én vágtam, bemetszettem egy Cica városnak a jelenlegi feltárásáról szóló dokumentációt, ami jelenlegi orosz területen folyik. Azért kellett visszadózerolni a föltárást, mert a helyi lakosság vödrökkel és kapákkal ment a terület ellen, ugyanis 2 ásónyom után vödörszám lehet szedni az aranyat. Ez egy olyan szkíta város, amit nagyon-nagyon-nagyon régen építettünk, és ezeknek a szkíta lenyomatoknak a föltárása jelenlegi körülmények között nem megoldható, mert a katonák és a régészek sem tudják megvédeni, olyan mennyiségű arany van ott. Ennek a filmnek a megtekintése teljesen ingyen bérmentve a Youtube-on megoldható. A föld alatti építkezések nem csak olyan messziről értelmesek, hanem a magyarországi föltárást elvégezte egy olyan ember, aki tavaly halt meg, Tóth József, Dodi néven ismerik azok, akik foglalkoztak a munkájával, a magyar épített tájakról szól. Ez az ember rokon munkásságában, korában és szellemiségében az erdélyi Cimbalmos Tivadarral, aki a Pallavok néven adott ki nagyon-nagyon komoly kutatásról könyvet, filmeket készített és egyéb dokumentációkat. Az, hogy a világ át van építve, fönt a hegyek vonalba vannak rakva,
az a Magyarországon egy közönséges turista térképen, ha lesz szünet, ha nem, akkor majd az előadás végén szétdobok egy térképet itt a dobogó elején, és mindenki megnézheti, hogy milyen módon működik. Tehát az, hogy a lájhegyek, lejvonalnak a hegyei milyen módon vannak egyenes vonalban rendezve, mindenki számára nyilvánvalóvá fog válni, hogy ezt a szél nem sodorhatta így össze. Azok a hegyek, amelyek vonalat alkotnak a Kárpát-medencéből kiindulva, ugyanis ezek a lejvonalak megkerülik az egész Földet. Tehát ezek a vonalak nem csak fölülről nézve alkotnak egyenes, hanem ha oldalirányba nézzük, akkor a hegyek magassága is kevesebb precizitással egymáshoz képest vonalba vannak rendezve. Teljességgel kizárja, hogy ezek a véletlenek így összeadódnának. Arról nem is beszélve, hogy egy vonal mellett megismétlődő rendszerességgel megjelenik a többi vonal is, Erdélyben, Észak-Amerikában, Dél-Amerikában, de még Ausztráliában is. Tehát a tartomány szóval indultunk, és ezek a tartók és mányok jelenleg is a föld alatti hatalmas gáznak a tárolására szolgáló területek. Őseink, akik nem nagyon akartak ásással, útfúrással foglalkozni, inkább úgy döntöttek, hogy okosabban szemlélik a világot, mint a mai ember, megfigyelték a zöld növényzetnek azt a tulajdonságát, milyen összefüggést mutat az altalaj, illetve a föld alatti szélrétegek vonatkozásában. Van egy szavunk, az előbb mondtam a tartomány, ha már tar, akkor maradjunk a tartájnál. Van egy ember, aki kimegy egy hegytetőre, körbenéz, és látja, hogy ez a táj tar. Mit jelent? Azt, hogy nincsen rajta fa. Hogy lesz ebből tartály? A nyelvünk úgy építkezik, hogy az alapszó, mondjuk egy A, nagyon bonyolult szó az A, majd egyszer elmondom, most átugorjuk. Egy ilyen ponton, ahol ezt a megfigyelést lehet tenni, egy olyan értelmet kell megkeresnünk, ami ennek a történetnek a legesleg elejére mutat rá, a legesleg alapabb, érthető, emberi szempontból fölfogható magyarázatot adja. Tehát, ha egy táj nem rendelkezik erdővel, akkor az azért nem rendelkezik erdővel, mert különbözik attól a területtől, ahol van erdő. Nagyon hülyén hangzik így elsőre, de ha jól meggondoljuk, ebből a megközelítésből nagyon kevesen akarnak értékelni bármit is. Mitől van valahol erdő, és mitől nincsen erdő azon a helyen, ahol tart a terület. Azért, ugyanis nagyon-nagyon fontos összefüggés, egy pici kémia jön, jó? Mert megígértem, hogy a geológiáról beszélek, ezért most akkor kémia. Az történik, hogy a víz, mint ahogy az előbb a dolináról beszéltem, lehúzódik a föld magjára. Ez a magdolina tevékenység benne van a vallásban. Meg van fogalmazva. Megmutatom a víz útját. Szimbólumot mindenki ismeri a népművészetből. Ez a szimbólum nem csupán szimbólum, mint ahogy egyik sem az, nagyon-nagyon komoly kémiai, geológiai magyarázatok vannak mögöttük. Ez a terület, ahol ez a víz ketté válik, és lemegy a mag területére, nem tudom mennyire ismeretes a dolog, megfelelő hőfokon, megfelelő nyomásnál a víz a hidrogén alkotógázra és az oxigén alkotógázra szakad. Egy vízképlet úgy néz ki, hogy H2O. Legyünk hogy bátrak és szorozzuk meg 2-vel. A képlet ugyan nem változik, de 2-nek a lebomlásánál már érvényes lesz, amit most rajzolok. És egyúttal hozzáteszem azt a szenet, amit az alsó rétegekben, a magmáig folyamatosan megtalálunk, bárhol ásunk. Tehát
a vízből képződik a metángáz, CH4, és a CO2, a széndioxid is. Ha a víz körforgására, ezeknek a későbbi találkozására van szükség, bármelyiket kivesszük a körforgóból, már nem lesz vízünk. Ha a metángázt vesszük ki, mert ugye anyagi érdekek alapján ez látszik, úgy most egyre ismétlődőnek, akkor a légtérben megmaradt széndioxid okozza a bolygó fölmelegedését, mint ahogy azt tudjuk. De az ok nem azért van, mert az autók püfögnek, hanem azért, mert bizonyos érdekcsoportok ezt a metángázt, ezt bedromják különféle tartályokba, hatalmas tározóhelyekbe, és utána nem tud fölmenni a légtérnek abban a részébe, a növényzetbe, ahol visszaalakulva vízzé ezt az életnevű funkciót tudná pörgetni, forgatni tovább. Tehát az a széndioxid, amely melegedést okoz jelenleg, ennek a cselekvésnek következménye, és a vízhiány, amiről beszél a tudomány, ennek a cselekvésnek következménye. Nagyon sokat fizetünk érte. Nem a gázszámláról van szó, hanem a biológiai létünkről van szó. Ez a nagy fizetség. A régiek, akik ezt ismerték, értették, ezt a bárt, az autókon még mai napig is szerepel a nyomásnak a kifejezője a bár. Őseink rájöttek, hogy ez a gáz lánggal ég. Ezért hívjuk barlangnak. A másik gáz nagyon kicsi nyomással jön föl, és mint ahogy a padot is becézzük, ha kicsi, padkának hívjuk, a bárgáznak a kicsi nyomású részét is becézzük, őt is barkán. Azok az emberek, akik ezt a szót használják, abban az időben élnek, amikor még az A4-es papír nem annyira divatos, mint ma. Ők olyan pecséteken hordták ezeket az információkat, mint ami itt van a kezemben. Egy ilyen pecsétnek a nyakba az a szerepe, hogy bárhová, amerre megyünk, olyan helyre, ahol ennek a nyomát ott lehet hagyni, levével vagy akár odahajolva belenyomjuk a híganyagba, és ezzel jelezzük, hogy ott voltunk, vagy milyen szándékunk volt akkor, amikor ott voltunk. Egy barka pecsétet, ha megnézzünk, ezen körbe, ívbe történik az írás. Próbáljuk meg a mással hangzó torlódásnál kinyitni, ugyanis szép magyar nyelvünk nem szereti az ilyeneket. Tehát akkor K betűnél kezdjük olvasni ezt a barkát. Ez a kabar, a 8. magyar törzs, akinek a kiírtása, tehát a valódi, tényleges holokauszt az 1011-es évben Szent István nevéhez köthető. Német bérgyilkosokkal ment le és írtotta ki az utolsó kabart. Érdekes, hogy ez az esemény Bar anya öléhez köthető. Bar anyába történt. Tehát ez a bár, amiről beszélek, önállóan létezőként jelen van egy geológiailag meghatározható területünkön, Bar anya területén. Váltsunk mértékegységet. A vízről beszéltem, de igazából elhihetőnek tartjuk, hogy Magyarországon fogy a víz. Tudományos Akadémiánk Jeles tagjait kérdeztem meg, mert ugye ők a Föld egészének vízkészletének csökkenéséről beszélnek, hogy ugyan mondják már meg nekem, ha a Földről elfogy, akkor hol van. Mint az előbb mondtam a tájról, a tartályról, az rendben van, hogy itt van, ott nincs, de akkor vigyük végig ezt a logikát. Tehát, hogyha egy víz nevű anya, ami ekkora mennyiségben van jelen a Földön, jelenleg problémákkal küszködik, mert el van fogyva, jó magyarsággal, akkor legalább azt magyarázza meg nekem valaki, hogy hol van.
Vagy próbáljuk meg logikailag megérteni, ugyanis én nem hiszem el, hogyha nem tartjuk vissza a pisilést, akkor elfogyhat a víz. Mert ebben a körforgóban örökkön jelen van. Tehát nem mehet el. Igen ám, viszont van egy folyónk, ami sajnos nincsen. Úgy hívtuk a Dunát régebben, hogy Iszter. Majd egyszer csak kikopott ez a név véletlen, és egyszer csak megjelent egy ország itt mellettünk, akinek ez a név örökéül csúszott, ő betűvel Öszterlich. Aztán egyszer csak ő lett a hatalmas, mi pedig elveszítettük a Dunához való viszonyunkat. Érdekes összefüggés. Na, mindjárt megmondom miért. A Dunának a felső folyása, most, hogy megépítették itt fönt ezt a vízlépcsőt, nagyon komoly problémát okozott, hogy a vízlépcső fölötti területen nagyobb a vízhozam, mint a vízlépcső alatt mért területen. És ezt megismétli kettőször, az egyik Regensburgnál mérhető, a másik pedig itt a pozsonyi vízlépcsőnél. Hova megy el ez a víz? A Duna medréről van szó. Mindenütt rettenetes, mély furatok, barlangok, járatok vannak, árkok. 1973-ban Kudlik Júlia műsora és a 73-as népszabadságok még szabadon tárgyalták, hogy a Kárpát-medence alatt húzódik egy nagyon mély karsztvízű folyam, melynek vízhozama 20-szorosa a mai Dunáénak. Nagyon egyszerű számítás, lenyomjuk a Wikipédián a Duna jelenlegi vízhozamát, megszorozzuk 20-szal, és a következő számot kapjuk. Fölfoghatatlan. 166 millió köbméter óránként. Mennyi a vízszámla? Ez a víz mái napig itt folyik, ez nem fogyott el. Nem fogyhat el, ugyanis ennek a körforgásnak, amit itt fölrajzoltam, az előbb a víz lemegy, hidrogénné és oxigénné alakul, majd elindul fölfelé. Ennek a mozgásnak óhatatlanul következménye a víz létezése. A világ történelme ez az körforgás. Szemben mindennel, amit eddig állítottak. Ez egy egyszerű, nagyon kézenfekvő képlet, csak hogy bar anya öle után ez a folyam nem mérhető. Tehát bar anya, azért bar anya, mert onnantól már ez a kettő gáz, a bar és a bár, mondjuk egybe. Ez a barbár. Tehát a pogány, aki gányolja a dolinákat, hogy lemenjen a magra a víz, ezáltal Magdolina megteszi a kötelességét, és a barbár pedig gazdálkodik ezekkel a gázokkal, létrehozva a biológiai alapfeltételt, a bárkát. Lehet Ószövetséget idézni, de az Ószövetség egy dogmán kívül ez ügyben nem tud mást produkálni. Tehát a bárka építő nép az mi vagyunk, illetve a kavar. 8. magyar törzs, akinek érdekes módon el kell tűnnie a történelemből a rovásírással együtt. Ugyanis a rovás betűk még érdekesebb, még mélyebb részekre visznek bennünket. Itt a pecsétet mindjárt körbeadom, és előtte elmagyarázom, hogy miért is fontos, hogy a rovás ne értelmesen működjön ebbe a mai világban, de egyelőre maradjunk a két gáznál. Tehát, ha óránként bár anya 166 millió köbméter vízből produkálja az arányos metángázt, akkor mennyi is a gázszámlánk? Volt egyszer egy átvert villanyszámla kérdés, igaz? Aztán van a gázszámlánknak a magyarázata. Nem voltam lusta, még a mai technikában már könnyű, kiszámoltam egy magyar embernek, mióta él és mozog, ideérthetjük az anyáinkat is, ugyanis 1960 óta van Magyarországon földgáz kitermelés, minden embernek ezzel az örökséggel együtt havi 900 000 forint appanás jár. Kuwaitban minden ember, mert oda született, havonta 635 000 forintot kap. Ez egy elég régi adat, lehet, hogy azóta emelkedett. Náluk, jól tudom, 158 forint egy liter benzin.
nálunk 450, és nem kapjuk meg a jussunkat. Bar anya ölébe jelenleg UCG programra hivatkozva, ez egy 1960-ban beadott angol találmány, egy angol szabadalom, melynek tartalma lényege az, amit itt az előbb leírtam. Tehát egy ősi magyar tudásra beadott angol szabadalom alapján földgázt, szenet lehet kitermelni a földből, anélkül, hogy bárki egy kapavágást, egyetlen fúrót megmozdítana, hiszen a kabarok, az őseink ezt annak idején már megtették. Tehát lent van, készen van az alsó járatból minden. Az Iszter folyó alsó folyása óránként 166 millió köbméter vízzel a magmát ellátja, 2 darab alkotó gázára szakad, hogy a metánt és a széndioxidot létrehozva, a felszínre visszatörve kiszolgálja a zöld növényzetet, az állatokat, a komplett biológiát, és a mostani időkben azokat az embereket, akik nekünk ezt a metángázt jó pénzért eladják. Tehát gyakorlatilag a nemzeti örökségünkért vagyunk bajba. Azért, mert a világ leggazdagabb országa vagyunk. Ferihegy 2 naponta 2 darab repülőgép száll le. Fegyveres emberek szállnak ki a gépből, saját buszokkal lepik el az országunkat, és nem láttam még egyetlen zsidót sem. Se szántóföldön, se útszélén kapálni. Egyetlen értelmes munkahelyen nem láttam, egyetlen egyes soha. Hol dolgoznak ezek az emberek? A bankba, a közigazgatásba, és most próbálják ellepni a postát, ugyanis a vélelmezési törvénnyel ki lehet takarítani embereket a házukból úgy, hogy semmiféle pereskedési lehetőségük nincsen. Ennek a szervezett maffiának, ugye Orbán Viktorral az élem, ennek a maffiának az a dolga, hogy ezt a bűncselekményt, ezt a magyar írtás, ezt a valódi holokausztot úgy hajtsa végre, hogy közben itt mindenki fizeti a holokauszt kártérítést azoknak az élőknek, akiknek ugye nem lehetne fizetni, mert a holokauszt az azt jelenti, hogy kiírtottuk őket. Most ezzel szemben ők viszont kiírtották a kabart. Jó volna észre térni, és egy kicsit átgondolni ezeket a mondatokat, meg mondatokat, hogy megértsük, hogy mennyire nem értjük ezeket a dolgokat. Tehát vízszámla, áramszámla kérdés lezárva, és van még egy villanyszámlánk, amit érdekes módon, miután a földgáz programra áttértünk, abból a földgázból állít elő Magyarország, amely földgáz, ugye a víz jogi alapa, a miénk a saját gázunkból fejlesztünk. Hogy hívják az áramszolgáltatót? Igen, de ha ezt pecsét formájába belenyomom valamibe, tehát fordított képet kapok, akkor abban a pillanatban Noé lesz belőle. A Tigáz Suez nevű gázszolgáltató cégnek a Suez betűsorát, ha megfordítjuk, akkor pedig Zeus. Tehát olyan emberek, akik meglopnak bennünket, tönkreteszik az országot, olyan mélyre süllyednek, velünk szemben megtehetik, mert nem értjük, mit beszélünk, mondtam az elején, hogy egy ilyen Noé és Zeus viccel fedik el azt, hogy gyakorlatilag a saját gázunkból és a saját villanyunkból származó hatalmi fölénnyel kirabolhatják úgy ezt az országot, hogy gyakorlatilag, mint a szaros macskát dobálnak ki bennünket a saját magunk által épített lakásainkból, azért, mert valami tettvedék népségnek nem tudjuk kifizetni azt a számlát, amit igazából ő neki kéne, hogy fizessen nekünk. Hányszor vagyunk átverve? A múltunkkal, az energiával, a gazdasági helyzettel, a kultúránk jelenlegi oktatásával, amiért szintén mi fizetünk, és a végén kiderül, hogy mindezért, mivel tűrjük, még egy kolontári bombázást is kapunk. Mindjárt elmondom miért. Az onképző, van egy hegyünk a Balaton északi részén, úgy hívjuk, hogy Kap-hegy. A Kap-hegynek így önmagában semmi, de semmi értelme nincsen, ugye? Van egy kérdésem.
el tudja képzelni valaki, hogy feküdtek az ősemberek, az ősasszony aludt az ősember mellett, és az ősember egyszer csak fölébredt reggel, és azt mondta a feleségnek, hogy elektroenkefalográf. Nem valószínű. Akkor miért mondott volna 2 hangnál többet, mondjuk 3 hangot egymás után? Mondjuk azt miért mondta volna, hogy föl, vagy le? Mert ez már csak 2. De ugyan, ha azt nem mondta, hogy elektroenkefalográf, akkor az összes többit se nem mondhatta ok nélkül, mert nem olyan hülye, hogy elkezdjen mindenféle értelmetlen dolgokat mondani. Ugyan meddig hallgattak volna most itt engem, ha úgy kezdtem volna a beszédemet, hogy kecsegugú, hegelnyonyó, a bedöttő, 3 perc múlva mindenki föláll, vagy elvernek. Tehát az ősember se tette ezt, hogy össze-vissza beszélt, hanem igenis az alap logikától kiindulva egy hangra, építve egy következő hangot, építgette a saját logikájával és a saját életkörülményének szükségszerűségével a következő egyre magasabb szintű dolgokat. Most ugorjunk egy jó nagyot, ez körülbelül olyan nagyon sok év, majd mindjárt elmondom, hogy mekkorára nagyon-nagyon-nagyon sokra gondolok én. Ott tartunk, hogy van egy Kaphegy nevű településünk, bocsánat, nem megy nekem már rossz. Tehát a pecsétlenyomat. Ugye azt megbeszéltük, az ősembernek nem volt A4-ese, tehát olyasmikre kellett, hogy rögzítsen adatot, mint például egy vessző, vagy egy fokosnak a nyele, vagy bármi, ami a 3-dimenziós, 3D-s világban egyszerűen ott van, ahol van. Oda belevési, fölrója ezt az információt, tehát nagyon könnyen előfordulhat, hogy egy pecsétre fölkarcolt betűsor, mint kap, a pecsét lenyomat következtében bakként jelentkezik, vagy a bak fordítva kapként. Csak hogy a Bakony nevű hegynek ez a kap az alapja geológiailag. Igaz? Onnan indul a Bakonyhegy, a Kaphegy lábától. Miért is lenne Kabony? Tehát az úgy nem jó. Az viszont, hogy Bakon, ígértem, hogy egy kicsit belemegyünk a rovásírásba, nem fogok erőtködni vele, de egy betűt azért illenék ide rakni és elmagyarázni, úgyhogy megteszem, jó? Bakony Bél nevét fogom körbe leírni. A István Regnum pecsétjéről. Ez az I-bél, ez a rovás A betűből egy picit megkopott Y. A betűje. Ha ezt innen levesszük, és ezt a Bakon történetet kinyitjuk, akkor kiderül, hogy Bakon Ábel próbálja a történelem, a geológia elmagyarázni nekünk. Ennek az Ábelnek, ha a Földön elfoglalt helyét egy kicsit kibővítjük és megpörgetjük a golyót, akkor kiderül, hogy a túloldalon, pontosan ebben a magasságban megtaláljuk a testvérét. Az Inka birodalom 1520-ban halt ki. Tehát ha körrovásba gondolkodunk, akkor kiderül, hogy a Káin és Ábel történet ugyanabban a rendszerben egy fordított képlettel a geológiába, a Föld fölépítésébe megmutatja önmagát. Ezt olyan emberek üzenik nekünk, magyaroknak, akik a rovással tudunk még azért egy picit gondolkodni, akik pontosan tudták, kiszámították, hogy lesz egy idő, amikor annyira elbutulunk, vagy annyira rohangászunk a pénzünk után, hogy nem veszük észre, hogy mekkora kultúrának a tulajdonosai vagyunk. Tehát ha Káin és Ábel története olyan módon, itt a jelenben, a geológiailag létező hegyekben, egy egyenesbe rendezett hegyvonal jelenleg itt van, mint ahogy ezt ma egy egyszerű térképelemzéssel megtalálhatjuk, akkor ugyan mondja már meg nekem valaki, hogy miért állnék meg.
akkor menjünk tovább, menjünk bele, és hogyha az íven írás ilyen egyszerű, akkor nézzük meg azokat a köveket, körbeadom, jó? Ezt a kőtáblát, amit körbe fogok adni, kérem mindenki nagyon vigyázzon rá, pótolhatatlan, egyiptomi lelet van rajta, egyébként pedig 5 perc alatt öntök belőle 100-at. Tehát gyakorlatilag a kőöntés olyan egyszerű dolog, túróból és kálciumból bárki megcsinálhatja. Fönt van a YouTube-on a kőöntés iskolán. A növetszik középen a bakonban is ott volt, most is maradjon. A kőn ívbe írunk, hogy tökéletesen kihasználjuk a kör ív írását. Ha az i-ből, mint az előbb az a-ból az y-t megőrizzük, és kinyitjuk, és egybeolvassuk, mint ahogy Bakon Ábel, akkor kiderül, hogy a könyvnyomtatás a kőkorban a magyar ember birtokában van, tehát a kőn ívírás máj napig is, csak egy kicsit gyorsan kell mondanom, értelmessé teszi a könyvszavunkat. Egyébként pedig semmi más magyarázat nincsen. Tehát bármilyen szó elemzéssel, bármilyen messzire megyünk vissza, bármelyik nyelven, nem jön ki logikailag. Csak ez az egy logika mutatja. Megtaláltuk Káint és Ábel. Nézzük meg Európát. Egy picit ugorjunk, geológiáról van szó, és a nevekről, a beszélt nyelvről. Van egy Pán legendánk, és a Föld keletkezésének, a Pángeának egy geológiai tudományos magyarázata. Nézzük meg ezt a Pán szót, mondjuk ha Eszpán, Spanyolország, és mondjuk Nippán, Japán vonatkozásában meghúzom ugyanazt a tengelyt, amivel az előbb körbe mentem ezen a Ábel és Káin vonalon. Ezt a Pán tengelyt, amit itt meghúztam, megrajzoltam, vagy szimbolikusan ide tettem, itt Európán keresztül tapasztalhatjuk, ugyanis ez is egy Pán betétű történet, Európának hívjuk. Mindjárt megmutatom, hogy miért is Pán konkrétan. Ezen a pecséten az van szintén körbe. Csak hogy nekünk van egy Pannon medencénk. A Bakon történtek dolgok az előbb. A területet minden esetben IA képzővel jelöljük. Dánia, Francia, Hollandia, bármilyen kisebb területnél. A Pánon, mint ahogy a Bakon történt eseményeket, Bakon Ábelhez kötöttük, a Pánon történt eseményeket is területjelzővel látjuk el. Tehát Pánonia a Pán alapra épülve lesz az a Pánon történt eseménysort örökítő, amely a nevében hordozza a tartalmát, értelmét, és hogyha egy picit elemzően nyúlunk bele a nyelvbe, akkor egyúttal még a korát is. Ugyanis a nyelv építkezésében itt már eljuthatunk akár odáig is, hogy az ősember elektroenkefalográfról álmodik. De egyelőre még csak a Pánon történt dolgokat határozza meg a Pannonia szóval. Mintha az iskolában nem ezt tanultuk volna, ugye? Nézzük meg, miért nem. Megkérek mindenkit, hogy mától ne írja 2 N-nel Pannoniát, jó? Tehát Pannonia, ettől Pannonia 1 N-nel. Amikor a torzításokra kényszerítenek bennünket holmi tudományos akadémiai glacfickók, akkor az azért van, hogy hülyítsék ezt a történetet.
ők is csinálják a szójátékokat, nekünk is szabad. Tehát Pánnonia területén a pánság ad alapot ennek a történetnek. Amikor a geológiáról beszélünk, nagyon fontos, megcsináltam külön, de mindjárt kirajzolom, csak megmutatom egybe papíron az uru szavunknak azt az építkezését, ami alapján én eljutottam 6 uruig. A 6 uru közül mind a 6 állat. Egyesével föl fogom rajzolni nagyba, most megmutatom egybe, hogy néznek ki. Ez mind a 6 uru, és mind a 6 állat. Az uru tudást jelent, mint ahogy Uruk városa, vagy bármelyik régi történelmi esemény során az Uruk visszatérő fogalmában minden esetben tudással kapcsolatos. Lerajzolom elsőre talán a T, mint benne lévő fogalomhoz rendelt urunkat. Az olvasási sorrend, mint egy egyes mutatnék, ez. T, benne, uru, tudás, el, rengeteg. Egyben turul. A turul, ha egy picit megszakítjuk, turulnál a kazein nevű tejtermékre utal, ami azt jelenti, hogy a kazeinhez, 2/3 kazeinhez, 1/3 kálciumot adva, azt az anyagot kapjuk, ami most megy körbe. Tehát a sziklaöntés semmiféle laboratóriumot, semmiféle még kémiai tudást nem igényel. A túrót meg be kell keverni égetett csontporral, vagy a tojás héjával, vagy a legnagyobb kálciumlelő helyeink, a mészkőhegyek, le kell bányászni, meg kell égetni, hevíteni, tehát nem lánggal, porrázúzni, őrölni, és bekeverve a túróval, nagyon rövid időn belül életre kell, szétfolyik, és azt teszünk hozzá, amit akarunk. Ha sódert, Ócsa környékén, akkor pilisi hegyet kapunk. Ha a murvát, amiből indítottunk, akkor lekopott Röghegység, Bakony, északi hegyeket kapunk. Ha homokot keverünk hozzá, akkor homokkövet. Szilárdságára, azon kívül, amit ott most kézbe lehet fogni, az jellemző még, hogy a barlangok alja, de a boszniai piramis, a nappiramis is ebből épült. Időtállóságát tekintve 40 000 év garancia van rá a piramis okán. Aki nem hiszi, az jöjjön vissza reklamálni. 40 000 év múlva. Házat lehet belőle építeni, komolyan mondom. Egy ház fölépítéséhez elegendő egy tehén. Egyetlen egy. 2% túró van egy másás kőben. Akkor volt áram, vízszámlánk, gázszámlánk, építési engedélyünk és építési költségünk. Ez mind a miénk. A turulba, mint fogalomban benne van, ez a turul madár. Menjünk tovább. Van egy Oroszlán nevű községünk, illetve városunk, Oroszlány. El tudja képzelni valaha valaki, hogy ott járt egy oroszlán? Nem valószínű, nem arról kapta a nevét, hanem a lájvonalak, amelyet remélem ismer mindenki, a látásról szól. Én azért vagyok Jászdi Kis Imre, mert Jászdon születtem. Ennek a falunak a neve pár évvel ezelőtt még Lásd volt, 1500-ban Lajszt, azt megelőzően 1003-ban Lej. Tehát a látással összefügg a Lej vonal. Az előbb említett hegyek, amelyek megkerülik a Földet, és megígértem, hogy a térképen meg fogom mutatni, ezek egymásról minden esetben láthatók. Nevükben is van. Vízió, ha két vonal találkozik, divízió, Ausztriában van trivízió is. A látás, a Kopaszhegy okán, azért kopasz, mai napig úgy vannak bekeverve a föld anyagai, hogy ne nőjön rajta növényzet, hogy láthatók legyenek. Mária Terézia
betelepítése után lettek fenyővel beültetve, annak érdekében, hogy se télen, se nyáron ne lássunk át egyik hegyről a másikra. Ezek a vonalak, a hegyvonalak Kálig mutatnak, ugyanis Kál várja az üzenetet a kálontári tárolóba. Kálon tárhely volt, kolontár. A kálváriák ezen a vonalon vannak, mert Kál várja az üzenetet. Ahol osztóhely van, ott kálosztorok vannak, a kolostorok ezek a mai fogalmak. Mivel ez éjszaka működik nagyon jól, mert egy villantó fényrendszerrel üzemeltettük, menjünk kicsit vissza. Miért mondjuk azt, hogy levelezünk? Milyen logika? Mert meggyújtottuk a falevelet, hogy fényt produkáljunk, és a tarsói lemeznek a homorú felével összegyűjtve ezt a fényt át tudtunk villantani nagyon messzire a hegyekre. És hogyha fémet, reszeléket tettünk bele, ez a csillagszóró ma így működik, akkor nagyon fényes lett, fényes. És hogyha a pusztrának a csövébe belevillantottuk ezt, akkor nagyon-nagyon pontosan egy pontra tudtuk lőni ezt a fényjelet. Ehhez, hogy ezt megtegyük, hogy nagyon pontos legyen ez a dolog éjszaka is, a bejött jelre egy kereszttel beállítottuk, ami nyakunkban volt, beállítottuk a pusztra csövet, és ráállítottuk a szemben lévő hegyre. Tehát a kör osztását a pusztra csőből fogok most kinézni. Mondjad nekik, mi a pusztra? Hát a pusztra cső az, amiben állítólag a nyilainkat hordtuk. Most alul van rajta egy pici luk, a Tudományos Akadémiai magyarázat szerint azért van, hogy a nyilvesszőre beszerelt tollak ne sérüljenek, tehát ott alulról földugtuk, így a hegyével fölfelé volt, és a lovon vágtató magyar vitéz, mikor belenyúlt a pusztracsőbe, ha nem szurkálta halálra magát, akkor előrántotta a nyílvesszőt, beletette az ívbe és hasba lőtte magát, mert pont fordítva volt a kezébe a vessző, de a Tudományos Akadémiánál ez elmegy simán, tehát ő nekik nem kell emiatt aggódni. De az a baj, hogy nem ők használták ezt a vesszőt erre a célra, mert mi se erre használtuk, hanem ha 3 vesszőt összekötök egyharmadnál, akkor azt egy mozdulattal szét tudom nyitni, és egy 3 lábú nagyon stabil állványt tudok belőle egy mozdulattal 0,2 másodperc alatt produkálni. Tehát a nyílóvessző azért nyílóvessző, hogy gyorsan szétnyíljon. Ezek összekötve ott voltak a pusztracsőbe. A pusztracsővel beállított üzenőrendszer passzolt, kompatibilis volt a heggyel, és aki ezt a pusztracsőből kinézett, ezt a lukat elosztotta ezzel a körosztóval, azért körosztóval, az ahhoz értő embert hívtuk körosztósnak, mert ő azzal foglalkozott. Ha lovakkal foglalkozott volna, úgy hívjuk, hogy lovas. Ha a kapával foglalkozik, akkor kapás növény. De mivel a kör osztásához értett, ehhez a kereszthez, ezért úgy hívtuk, hogy kröztös. Tehát ő a Krisztus. Volt pogány, barbár, Krisztus. Jócskán meg van kavarva a maihoz képest, de minden esetre a körosztós, aki ezt az üzenőrendszert üzemelteti, vitte körbe a világba, a körosztós értette azt a feladatot, azt a körülményt, amiből ő fölment a hegyre, leadta ezt a jelet, megkerülte ez a jel a földet, és gyakorlatilag élt a földön egy olyan társaság, aki ebben az úrban, a tudásban mányolta az ő dolgát. Csinálta a gázokat, hogy boldogan élhessen. Tehát mennyországban élt. Ez a mennyország ma. A Krisztus pedig az a történet, ami a pusztracsőhöz kell, a legmagasabb szintű tudású embernek a feladata, hiszen az a közigazgatás, ami ma gyakorlatilag az életünket viszi el költségben, büntetések, stb. Ez a közigazgatás ezen a módon úgy ment körbe a világ egészére vonatkozóan, hogy nem kellett egy külön, ettől független tekintély elven irányító, hadakozó ellenünk, emberek, termelő emberek ellen saját vezérkarunk, aki majd jól megbüntet bennünket, hogyha nem adunk nekik, mit tudom én, Audi 8-asokat, meg saját helikoptereket. Tehát abban az időben ezt mi magunk megbírtuk oldani, és ezért mondjuk azt, hogy kifejez vagy befejez egy ember, mert ha kifejez, az azt jelenti, hogy kifele állt a feje, amikor a családjával foglalkozott, akkor befele állt a feje, tehát a kifejezés és befejezés egy önrendelkező működést mutat a nyelvünkben, nagyon lent, nagyon alul, de ha értjük, akkor tudjuk, hogy miről van szó.
Tehát ennek a történetnek a konkrét következménye, vagy a működésének a lényege alapján jön létre az a LIE vonalrendszer, amit majd a térképen meg fogom mutatni. Börzsönyhegyig tudunk jelölni ezen a térképen, Bársony-Börzsönyhegy, amelyre a lószem, lőszem, a szemlői barlangnál rá lehet látni. Megnézi valaki a barlangot, látja, hogy úgy néz ki, mint egy lószem. A Börzsönyből, annak a kicsi kápolnájából indított vonal lemegy Esztergomba, átjön egy esztergomi pattintóponton, majd lejön a Sínai hegyig, ugyanis a Sínai hegy itt van Magyarországon, mutatom mindjárt a térképen. Aztán lemegy Bakonybélbe a Holományhegyre, ahol István király tanítója próbált beletekinteni ebbe a rendszerbe, ugyanis ennek a működő információs hálónak a közigazgatását kellett Istvánnak kicserélni a tekintélyelvű rendszerre. Tehát szükség volt egy olyan hazárulóra, aki ezt a rendszert, a mai szóval mondanám, hackelte, annak érdekében, hogy meg tudja rontani, tönkre tudja tenni. Majd a vonal megy tovább, átmegy Kolontáron, azon a templomdombon, ami ma már nem bír templommal, viszont mivel Kálon tárhely volt, Kálon vonalat az előbb elmagyaráztam, ezért az onképzővel én fölhívtam rá a figyelmet nem sokkal a tömeggyilkosság előtt. Ahhoz, hogy a kolontári iszapkatasztrófát le lehessen túrni a torkunkon, szükség volt ennek az előkészítésére is. Ennek a bizonyítékai a hunpjp.com című honlapomon fönt vannak. 2005-ben saját vezérkarunk elkezdte a kutatásokat, majd egy Angliából érkező repülőgéppel fölmérte georadarral és árasztási vizsgálatokhoz is lehetőséget biztosító nagyon magas szintű technikával. A repülőgép elment szeptember 27-én, és mivel a mai technikával nagyon gyorsan lehet számítani, ezért október 4-én már robbant is a gát. Tehát a mi költségünkön mérték föl, hogy békeidőben milyen precizitással lehet bombázni bennünket. Nem bombarobban, nem kézigránát, hanem repülőről ledobott 2 darab bomba. Bizonyítékok hunpjp.com. Fönt van minden. Föl a bíróság elé akartam vinni az ügyet, a portás nem engedett be a saját tárgyalásomban. Tehát az onképzővel a Kálon tárhely ellen azért kellett ilyen nagy léptékben működniük, ugyanis 2008-ban szegény szerencsétlenek félrefúrták a mai templomdombot. Mindjárt lerajzolom, hogy néz ki. Remélem volt ott valaki, megnézheti. Az iszaptározó ott van, ahol én most állok. Ez egy vasútvonal, és a számunkra érdekes hegy az itt van. Ez a Kálon tárhely. Ez a mai templomdomb pedig a 2008-ban megfúrásra került mindenféle archeológiai engedély és egyéb nélkül. Itt az órában egy hatalmas gödör van, és 2 darab, mint a női petevezeték, így megy össze-vissza, keresgélés folyik, ilyen kis alagutak vannak belefúrva. Jelenleg Krisztus ösvénye néven vízszeleg ott egy tábla, és minden hívő viheti a virágot a Krisztus ösvényének, mert máshogy nem lehetett megmagyarázni a lakosságnak, illetve senkinek, hogy mi a francért fúrták meg a templomdombot. Krisztus ösvénye. Nesze szaladj vele, nagyon jó magyarázat. Viszont a tárhely itt volt. És miután kiraktam az onképzőről a cikket, gondolom okosék gyorsan körbenéztek, hogy ez mennyire veszélyes, megrendelték a repülőgépet, föltérképezték, és lebombázták a lakossággal együtt, ugyanis nem 10 halott volt, hanem 246. Aztán beállt a sorba hazudozni tévé, rádió, országgyűlés és a Vatikán is. Ugyanis Orbán Viktor a robbantás után, nem sokkal, levitte oda az országgyűlést, emlékszünk rá, ugye. Feri 1-2 leszállt a vatikáni különgép, átszálltak a páncélozott szuperautókba, és
dr. Csonki István, jelenleg a Balatoni Intézőbizottság elnöke vezérletével megépítették a különféle sajtóorgánumokban jól megmagyarázott gátat, amivel megvédték a hegyet, hogy a hegyre ne folyjon föl az iszap. Az történt, hogy ez az domb, ami számukra értékessé vált, ebből és csak is ebből lehet gátat építeni. Ekkora folyami kavics. Tehát mindenre jó, csak gátépítése nem. Ebből az anyagból idáig befúrtak, illetve a rakodógépek széttúrták, mert itt volt a lejárat a régi templomnak, és a következő gátat építették. Tehát létrehoztak egy öblöt. A parlamenti vizsgálóbizottság jelentésében úgy szerepel, hogy 150 millió fölöslegesen kidobott pénz volt ennek az ideiglenes gátnak az építésére elköltve akkor, amikor az iszap még forgatta autóba a halottakat. Ők már megépítették azt a gátat, aminek az ég egyatt a világon semmi értelme nem volt azon kívül, hogy az iszapot kizárják ennek az alsó templomnak a behatolásának az útjából. Ugyanis ha kidurták volna, lefolyik az iszap. Ahogy beengedtek a rendőrök, ott voltam, nagyon komoly videófelvételek vannak arról, mit hoztak fel, és a lánctalpasokkal mit tapostak ott szét a környéken. Ez a gát ma már nincs ott. Tehát annyira fölösleges volt. Itt mögötte, ez egy templomdomb, itt ez az öböl, itt fönt templomdomb, a teteje, és ez a domb szintén magas. Tehát gyakorlatilag 2 darab dombot vettek körbe, hogy ne folyjon fel az iszap. A falu teljesen nyitva volt, Devecseri. Senkit nem érdekelt, hány ember hal meg. A templomdombot kellett kirabolni, és mivel 2008-ban Krisztus ösvénye néven már megfúrtak egy templomdombot, valószínű, hogy akármennyire is alszunk, meg mit tudom én, Dallas nézegetünk, azért nagyon sok embernek föltűnt volna, hogy minden dombot megfurkálnak itt a környéken. Miért? Ezért kellett ez a katasztrófa, ami eltereli a figyelmet erre a dologra. Ez a vonal, amiről beszélek, a hegyek vonalba vagy a hegyek összeépítésével keletkezett vonal, milliméter pontosan itt halad át. Dr. Gelencsér József, a Fejér megyei közigazgatási hivatal elnöke, archeológiai kutatásokat végez. Ő találta meg a Rencsér várat, ami 2 Kálvária összekötő vonalának a mértani kellős közepén van, fönt a Vértes tetején. Felesége a Fejér megyei bírósági kollégium vezető helyettese, Gelencsér Józsefné. Az EON Hungária cégnek a vezetőjét Gelencsér Lajosnak hívják. A Fejér megyei bíróság elnöke Sós Gyula, és a Tigász Zeusz, vagy Suez igazgatója Sós Gábor. A 2 család lebombáz, kifoszt, tönkretesz bennünket úgy, hogy a kolontári bírósági perre, tárgyalásra, ahova ezt én leírom mindet, amit most mondtam, engem nem engednek be. Nem elég súlyos a dolog, mert gyakorlatilag azt jelenti, hogy ha most ezt elfogadjuk, már pedig úgy látom elfogadjuk, akkor az azt jelenti, hogy ha itt most alattunk egy Arvis úrra van, mondjuk az Árvíz ura, az urupecsétet mutattam előtt, akkor azt is elfogadtuk, hogy holnap minket is le lehet bombázni, el lehet árasztani, vagy bármilyen okkal vagy ok nélkül agyon lehet verni, lehet mérgezni, mert őnekik az a céljuk, hogy ezt, amit alattunk nemzeti magyar kincs, ezt megszerezzék. És ha eltűrjük, hogy a kolontárit, egy kolontári ember 246-ot így meg lehetett ölni, akkor ezzel azt írtuk alá, hogy minket ezért meg lehet ölni. Nem? Akkor mit csinálunk? Tizedes rendszer, így van. Olyan jól működik a tizedes rendszer, ha már itt vagy. Erdélyben egy barantás találkozón kérdeztem a barátomat, aki Sándor, hogy egy ilyen kézzel-lábbal hadakozó társaság egy NATO gépezettel szemben mit akar, nem érzett, hogy ez ilyen bohózság. Ezt mondta, hogy a tizedes rendszerben úgy van, hogy a sógornőmnek a fiával megyek. Azt mondja, hogy körbe kapja 40 ember, hát egy zsoldosért nem mennék be 40 ember közé.
De azt mondja, a sógornőm gyerekéért, hogy nem tudnám ott, hogy mennék haza. Tehát én bemegyek, az terep úgy bejön, a többi is bejön, és ez sokkal keményebb haderő, mint bármilyen technika. És ott megértettem, hogy így van. Tehát vagy tudunk együtt lenni, vagy mindenki milyen tisztelt kolontári. Mellékes, hogy most Budakalászon vagyunk, vagy ki hova van bejelentkezve, ha ezt hagyjuk, akkor itt mindenki kolontári. Írthatók, pusztíthatók vagyunk. Az uru pecséteknél hagytam, ahol nem tudom mennyi időm van még. Hát még egy pár percben utána át kell adnunk a termet. Visszük. Átadjuk, igen, és akkor nesszük magunkkal. Jöhet a parkolóba is. Egy pár percet. Parkolóban maradhatunk, nem? Korlátozottak ezek. Na, az urupán pecsétet még elmondom, és akkor elköszönjük, jó? Tehát az előbb az urut lerajzoltam, és az uru, mint tudás, ezen a körpecséten, mivel 3 osztatban van, mindig a 3 on, bak-on, ti-on mutattam az on, a terület pedig ia. Tehát ezen a 3 on, ia, harmónia múlik, hogy értelmesen harmóniában vagyunk-e a tudatunkkal, vagy a környezetünkkel, vagy sem. Tehát a harmónia az egy nagyon-nagyon kemény, 3-ra utaló szó, mint ahogy a harmat is az, mert ebben megszámolhatjuk a 2 hidrogént és az 1 oxigént, összesen mind a harmat. Tehát a harmat szónak is ez az értelme. Azért mondtam ezt a trivialitást, mert gyakorlatilag nincs olyan szavunk, amire ez ne volna ugyanilyen egyszerűen érvényes. Tehát az uru és a pán összefüggést 2 darab rajza, jó? És ez a kezdet. Ismerjük. Ez a pán, azért ez a pán, mert ez a n betű, ez a ravás n betűje. Na most, ha én ezt fordítva nem írom ki az urut, de rovásul az uru is fordítva uru. Tehát ha pecsétként belenyomom a híglatyakba, vagy a kőbe, amit mutattam az előbb, ebbe a túróba, akkor a következő feliratot kapom, vagy kaphatom. Nem kell nagy fantázia hozzá, hogy ebből a fordított n betűből hogyan lesz e betű. Kezdjük onnan olvasni, ahol vonalat raktam, és már is kiderül, hogy Európa neve ebből származik. Aki tud ennél jobbat, annak odaadom azt a kőtáblát, még azt a pecsétet is, ami ott van fényből megöntve. Mondjál. Más. Okay. De nagyon jó. Köszönöm szépen a figyelmet. Jó estét! Ősemlékezet, akik voltunk, mi a tudás népe, és akik lehetünk az ébredés után. A Magyar Táltos honlapon több 100 előadás segít nekünk a magunkra találáshoz. Fedezze fel ön is a tudástárat. Magyar Táltos Info.